Erről az esetről nem érdemes több szót vesztegetnünk. A nép nevében ezennel kihirdetem a következő ítéletet. David Schubert vádlott bűnös kétrendbeli közreáltalmas dologrongálásban, cselekményességben a mindenkori dologrongálással. Mivel ismételten büntetendő tettet hajtott végre, a káros hajlamok most már igazolhatóak. Ezért 6 havi felfüggesztett büntetést szabunk ki rá, amelynek végrehajtását próbaidőre felfüggesztjük. Most leülhetnek. Hallották az ítéletet. Van még mondani valójuk? Schubert úr, van ehhez hozzáfűzni valója? Man, I tear you apart. I wrote in more black books than all my rap books. My tag got that style like Grace and that look. But wait, I'm walking out the store with racks of paint. And if you think I paid for them, I asked for them, I ain't. My hands all inked up, the cops, they think what? Me and a can of paint and a train gon' link up, yeah. I'm from them days of Mayor Cox, what you got? Graffiti rock, popping and lock, leave them in shock. Speaking of that, the teachers reaching your block. Hotter than hot, these writers simply copping a squat. Popping the Glock from what to duck. Knowledge reigns supreme over nearly everyone, that's what's up. Don't pass the bucket, trash you suck. With no name, come on with me, let's hit this whole train. Crash through the door, pieces of all colors hitting up every car. Inside and out, characters, no doubt, yeah, mastered the game. Tag with the name written on the whole train. Markets, caps, black books insane. Everyone's name, take the all city fame. Peace, burn to maintain. Back tip duty, hitting up the whole train. És hol van most a tanítványa? Nem veszi fel. Már biztosan itt van. Kérem, orvoshoz kell mennem, nagyon fontos. Nem, Ahim, többször nem engedlek el, ülj vissza. Oké, meg vagyunk. És a pirosak? Hello! Kint találkozunk. Hello. Mi van? Hé! Tűnés! Tűnés! Fogd a táskát! Állj! Megállni! Graffiti fiúk. Nézd csak, hogy fedi! Azt nézd! Azt! Nagyon kemény. Komoly. Azt a... Ilyet nem is láttam. Ez mekkora?
perc alatt meg kell lenni az bőven egésznek. elfért volna. Különben kifutunk az Az időből. egész egyöntetűen. Hé, civil zsaruk! Megmondtam, hogy ne hozz ide azokat a szarfotókat. A franc. Éliász, ne parázz be folyton! A fenét zsaruk. Mi a franc van vele? Tiszta para. Nézd, ott vannak! Hogy néz? Oké. Belehúzom. Mi? Kis haver. Jó voltál, csak ne szarj be, jó? Maradj velünk egy kicsit. Nem lehet, a szüleim berágnának már. Na mi van veled, öreg? Na, mit nézel? Ki az a fazon ott elő? Mi? Dávid új tanítványa iszonyú durva volt, öregem. Annyira... Új tanítvány, és ma éjjel el akarja Nem, hozni. csak segített a melóban. Hallott, tökre helyes volt. Az áruházban ránk szállt egy Neked van ilyen szagod? Most mit szaglászol, mi? Hello. Hello. Mi van, te bebuzultál, vagy mi? Menjetek a búsba! Baszd meg! Hello, szevasz. Szavasz! Nagyon jó lesz, majd meglátjuk. Öregem, ez tele van kincsel. Egyelőre elég lesz. Előre leskicceltem ezt is, semmi perc alatt ráfújom az egész. Hallod, és dohány van nálad? Ez most nagy dobás lesz, hidd el. Megnézheted? Komolyan? De óvatosan. Mi leszünk a menő? Nagyon kemény. Most lesöpörjük őket a pályára. Majd meglátod. Jó, mint a te szagod. Király lesz, öreg. Annyira király lesz. Ötre intjentünk oda, átmászunk a vagonon, és aztán a másikra is ráfogunk. Ez meg mi a szar? A rohadt életbe. Ez kész. Mit képzelnek ezek? Hát ez szasz. Hatalom átvétel. Most van a nagy foglalás. Mi az a nagy foglalás? Mi az a nagy foglalás? Hülyék az ATR-esek? Hát hogy van pofájuk? Hogy képzelik ezt a szart? Mit foglaltak ezek? Halljátok? Mi a szart foglaltak? Maximum asztalt. Hallod, öreg? Én ezzel a szarral még a hullámvasúton sem villognék. Hallod? Még a Safari Express-szel sem az állatok előtt. Mi a problémád? Nekem mi a problémám? Nem fogod fel, hogy a te bandád már nem rajzolhat? Nézd már körül, faszfej, neked még csapatod sincsen. Mindenki körbe röhög titeket a bánatos ósdi mázolmányotok miatt. A legtöbben rajtad röhögnek, te bohó. Nehogy már beszóljál! Ki fogja be, mi? Ki fogja be? Gagyi, amit csináltok! Gagyi! Most már fogd a pofádat! Nem itt avatkozol bele. A stílusod már lejárt 2 évvel. Gondolod? Várd meg a holnapot. Jó, holnapig várunk.
Kifutózhatsz. Ez az. Az ATL meg mehet a retekbe. Megáll az eszem. Hogy felejtetted el a filmet, bassz Fogd már be, a múltkor meg te felejtetted el a szólófejet. Nem felejtettem el, hanem úgy volt, hogy te hozod. Ne gyere ilyen közel hozzám. Kis köcsög. Hé, a vonat 11 óra 46-kor indul. 12:33-kor megy itt át. 4:01-kor találkozunk itt, oké? Jó, akkor találkozunk. Ja, és figyelj. Mi van? Megbocsátok. Hülye fasz. Hülye fasz, nekem brekegsz? 12:15-kor a bejáratnál is Jó, nem felejtem el sem a filmet, sem a gépet. Na jó van. Tino! Mi van a fekete könyvvel? Mi lenne vele? Milliószor megmondtam, hogy ne hurcolázd magaddal. Ne izgulj már, nem lesz semmi Mi baj. van, ha a zsaruk azzal kapnak Nyugi el? már, öreg! Mi van, ha a zsaruk elszerik tőled? Mi van? Tartsam spirituszba, vagy helikopterbe köröztesse, vagy mi a faszt akarsz? Nem fogod fel? Jó, akkor otthon hagyom! Kings. Ezt az előbb még nem láttam. Itt kell lennie valahol a közelben. Csupa új firka. Csibészek. Áhim! Még alszol? Ahim, mindjárt 8. Elkésel. Egy csípős, egy sima. Igen, ez az. Jó étvágyat. Köszönöm. A következő. Tino, már én nagy a hajtás. Adhatok valamit? Nem, én adnék neked valamit. Kamara! Oké. Ma este a Kaliforniában leszek, eljössz? Feltétlenül. Szevasz, Dina, készen van? Te vetted el a dezodoromat? Ah. Figyelj, ez már a harmadik. Jól van, veszek neked újat. Becs-szóra. Becs-szóra, készen van? Nincs, még nem egészen. Nem egészen. Hé, Éliásznak... Tudom! Holnap Jól után... van, na, tudom! Megteszem, amit tudok. Oké. De holnapra kell a dezodor, különben nem érdekelsz, és Éliász barátod sem. És a kulcsod? Ha nem volna bátyád... Igen, igen. Esetleg ezt? Igen, ezt tetszik. Attól függ, hogy mit veszel föl. Szia, mama. Na, Adsz puszit a papának. hol voltál? Dávidnál. Dávidnál. Hát persze. Na, gyere ide. Gyere. Igen, Kenny, ez fiú. jó lesz. Hogy vagy, kis öreg, he? Szép az Tényleg élet? Jó. Jött le velem? Ez szép. Igen, de nem az, amire gondolsz. Már megint briccelésen kaptak. Újabb feljelentést akarsz? A szart. Más nevet akartam megadni, de ez a kurva születési év jutott eszembe. Francba. Vegyél végre havi bérletet. Mama, nem veszek bérletet. Azok a rablók nem kapnak tőlem egy ficsinget sem. Ne szeted. De nekem nem kell az a szar. Mondom, hogy tedd el. Nem veszek belőle bérletet. Fiam! Jól van? Akkor veszek belőle festéket. Megyek, szúnyálok egyet. Holnap 7:30. Mi az, hogy holnap 7:30? Kenny, holnap 7:30-kor gyere érte. Azt mondtad, hogy a jövő héten. Persze, mint mindig. Tessék! Várj, még beszélgetünk. Hello, Dali, Dávid. Halló, Dávid. Miért jöttél? Te is hozzá? Ja, igen. Ezt nem értem. Figyelj, valami más. Micsoda?
$1 milliárd. Kellene nekik egy modul, ezzel nem mennek semmire. És egyáltalán mi van a 13-as telítővel, amit a legemberibb kész csinált? Az a gép létezik, csak a rajz már nincs meg hozzá. Szar ez így, azt mondom. Aki nekem ilyen szart akar eladni, az még nem járt a Holdon. Figyelj, nem kell új cipő? Nem. Nem? Nem. Mobil? Nadrág? DVD lejátszó? Le vagyok égve. 50 000 eurót követelnek. Egyetlen szórás miatt. Hogy fogod ezt bármikor megadni? És nem ez az egyetlen gond, megmondta neked a bíró. Körül kell nézned, valami iskolát kell keresned, ez a próbaidőt feltétele. Lehetetlen. Ne értsük félre egymást. Én azért vagyok itt, hogy segítsek neked, de ha nem hagyod, hogy segítsek, az sem baj. Nem fogom miattad fájdítani a fejem. Közlöm a bíróval, hogy nem akarod, és akkor bevonulsz egy fél évre. Tehát, ha akarod, akkor beszélek egy barátommal, aki a Művészeti Akadémián tanít. Mit keresnék én ott? Parancsoljon, tessék. Köszönöm szépen. Kérem. Óvadon! Szép, vedd le! Tovább, vezess rá! Vedd már rá! Ne bírálsz már! Nekem ad! Nem hiszem el. Találd már először azt a... Hé! Induljunk a pályaudvarra. Hello, Dávid! Van ott mit látni. Mikor léptél ki? Gól! Hello. Szevasz. Hello. Szalam alaikum. Jó napot. Szalam. Éhesek vagytok? Kóstold meg ezt. Köszönöm. Finom. Köszönjük. Szervusz, papa. Viszontlátásra. C'est bon, on va visiter le cousin. Papa, kom. Ja, salam alaikum. تعمل تبقى في ماما؟ Az is, a következő is, teljesen készültem. Az a vonat kenterbe veri az összes többit. Annyira jól jönnek egymásra a rétegek, csak nézed, öreg, nézed. Too hot to stop. Hé, a tút 2 óval írják. Tudtommal, amcsi a papád. A papám egy rohadik, semmi több. Hé, várj, mi ez? Ezt a részt a múlt héten a híd alatt festettem. Egy napi átsorgás után. Stan az a csávó, aki mindig Attillával lóg. A Tobi haverjával. Ez a kis angol pöcsvakaró majom? Aha, a Tamara volt pasia. Az a Tamara volt pasia? Aha, Frankon. Hé, ott jön Dávid. Nagyon igényes munka. Komolyan érdemes megnézni. Hello. Hello, mi új? Minden oké. Hallod, öregem? Ezek csak hülyéskednek itt. Figyelj, most már egész kocsit fessünk. Mi? Igen, egész kocsit készre. Nem szarakodunk a részletekkel. Az egészet úgy megcsináljuk. De most miről beszélsz? Mindjárt jövök. Minden esetre jó lenne. Nézd, van egy új vázlatom. Hé, figyelj. Hé, ne itt jó. Apám folyton a nyakamon lógott, pedig szabad napon van. És az árnyékolásnál itt lent rosszak a szögek. Látod, itt. De különben tök jó. És még fejlődni fogsz. És én mikor mehetek veletek? Egyenlőre még korai. De nem sokára. Tino, jönnek a zsaruk. A peronhoz jönnek a zsaruk. Tino, hallasz? Jönnek a zsaruk a peron. Mi van, Dávid? Tino, a zsaruk! Hallod, egy szót sem értek. Túl nagy a zaj. Gyere le, jön a vonat. A fenébe a zsaruk! Jó napot, uraim! Kérem az igazolványokat. Mutassák az igazolványt. Na, gyerünk!
Személyiket legyenek. Ne csináljam már, mint bárki más ezen a rohadt Nyugalom, De most miért kell? Maradjon nyugta, jó? Semmi baj, csak mutassák az igazolványok. Igazolványok. Csak rutin ellenőrzés. Gyorsabban. Már az is baj, hogy a vonatra várunk. Jó, köszönöm. Nem értem. Nincs jobb dolguk? Ez Határozatlan rendben időre, van, Graf. köszönöm. Igen, és Jó, ön is? köszönöm. Minden rendben van? Parancsoljon. Köszönöm. Jó, rendben. Uram, Köszönöm. láthatnám az önét is? Köszönöm. Köszönöm. Legyen szíves? Igen. Köszönöm. Nézzen rám. Köszönöm. Köszönöm. Így oké? Nadrág zsebeket kiüríteni, hátizsákot kinyitni. Na jó, ez meg már milyen szarság? Nincs semmi jobb dolgotok! Unatkoztok, hogy mi a franc van? Nem? Nincs jobb dolgotok, mint velünk szarakodni? Mit gondolsz? Nyugalom! Azt mondtam, nyugalom! Már békén, mit akarnak tőle? Mondom, most legyen. Tényleg nincs jobb dolgunk, mint minket basztatni? Na jó, elég legyen. Gyere, csak szépen, gyere. Jó. Csak nyugodtan, Gyerünk. uraim. Hé, még vannak Maradjanak itt. húzatszórakodás. Nézd, komolyan nem értem ezt az egészet. Csak itt ültünk. Basszus. Aha. Múlt éjjel kint jártál? Nincs benne, fiam. Majd meglátjuk. Basszus. Na? Nincs rajta kép. Szerencséjükre. Minden rendben. Viszlát, uraim! Rohadt élet. Nem megmondtam neked? Hát nem megmondtam neked, basz meg. Nincs egy rohadt fényképünk. Le van sem, szarban, rohadt nem fénykép. történt semmi. Semmi? Szarban vagyok, a legkisebb gáz is mehetek De a mi sétre. abban a pláne? Le vagy szarva. Dávid! És keres más társat, elegem van a Dávid! valóságaimból. Mi van? Basszus, egy egész kocsi. Ez a mi vonalunk. Úgy látszik már nem. Takarodjanak el. Csapjátok be! Francba. Kurva életbe! Persze előre lehetett látni ezt a szarságot. Csinálunk egy egészet. Mi? Egy holdfényt ma éjjel. Meg vagy húzatva? Annyi a zsaru, mint a nyű. Hogy csinálsz meg egy egészet? Van egy biztos helyen. Múlt héten kifigyeltem. Nincs biztos hely, nem Tudod, érted? megcsináljuk. Maradj otthon és Ez kamikaze megcsináljuk. vállalkozás, és csak 3-an vagyunk. 4-en. Áhim is velünk van. Te segítesz kiszínezni, meg a hátteret megcsinálni. Jó. Éliász! Éliász, mi van? Éliász, ne vacakolj már, úgy viselkedsz, mint egy taknyos kölyök.
Ki a taknyos kölyök? Ki ez itt egyáltalán, és tartja-e a pofáját? Áhim, rendes olyan rendes, gyerek. mint a többi kis szemét, akik miatt éppen tárgyaláson Nem volt. miattuk És mit van. csinált eddig ez a gyerek? Mi? Még sosem volt vonaton. Nulla gyakorlata van, kis most mi töketlen. bajod van? Te is töketlen voltál, tő nem tanultál mindent. De mi jármon veled, az más. Az a kis pöcs viszont egy nulla. Áhim teljesen megbízható, világos, ő velünk van. És tehetséges, különben nem is tanítanám. Áhim, rendben van, oké? Oké? Check the joint, son, I had crazy visions. Crazy visions. Check the joint, son, I had crazy visions. Crazy visions. Crazy visions. Check the joint, son, I had crazy visions. Crazy visions. Yeah. Check the joint, son, I had crazy visions. Yeah. Up in the spot with my mans and them. Got brew, got pot, got plans to win. Doing Árnyalni ott kell majd, látod? Ide gondoltad? Ott azon a részen, meg itt is. Ez nagyon jó lesz, apám! Jó lesz, tutira megcsináljuk, meglátjátok. Ilyet még nem látott a világ. It ain't nothing that they can say. No, due to the crew, this is what we do. Yo, society, it's our city too. Remember that while we painting the town. A masterpiece is only what the whole train is about. Check the joint, son, I had crazy vision. Check the joint, son, I had crazy vision. Check the joint, son, I had crazy vision. Crazy vision. Crazy vision. Nem tudom, mit tesztek ezen. Gratulálok! Én gratulálok neked, te! Nagyon keményen tanulékony a srác, figyeld meg! Yeah, I can see it in my mind's eye. Clearer than the $1 million sky, not one come. Papa? Oda fölülre, oda. Rüdigernél matekozunk. Árnyékot még... Nem de valami nem más is ittam. kéne. Csináltok már, kész van, szeretnék végre aludni. Nagymamáig. Hagyjatok, Ma? lefekszem aludni. Ott árnyék. Hé, mi van? Mindjárt kész. Lefekszem. Álmos vagyok, és holnap matek doga. Megígérted, hogy játszol. Indulnunk kéne. Minden rendben? Hé, hol a tanítványod? Köszönöm. Akkor most lefekszem. Persze, megbízható az embered. Az utolsó gyorsan befut. Nézd be! Te szemét! Mi van, bazzak, mit csinálsz? Érünk rá! Kurva élet, bazzak, velem kikállt a képelben! Sem vagy, hogy húzzák meg! Szétverem a pofádat, hallod? Ha nem tudsz rajzolni, akkor lőd be magad! Ne az enyémnek hozzá, hallod? Csak is köpedés! Mocsadék állat! Nincs semmi tisztelet ebben a kis rohadékban! Várj oda! Olyan vagy, mint egy pitbull. Belevarmolt, és akkor? Gyertek! Bassza meg! Francba! Nincs itt. Áhim nincs a vonaton. Felhívtad? Nem elérhető. Na, bakker. Tudtam. Én az elejétől tudtam. Ha élesben megy, beszarik a kis pubika. Már amikor először láttam, tudtam, hogy valami nincs rendben. De te nem akartál hinni nekem. Ez meg mi a szar? Most mi van? Menjünk már. Miért nem megy tovább? Tisztelt utasaink, műszaki hiba miatt nem megy tovább a vonat. Megismétlem, műszaki hiba miatt nem megy tovább a vonat. Bassza meg!
nem, ő az én emberem, ugye? Nem lesz semmi baj, higgadj le. Semmi sincs rendben, minden szar! Mindig neki van igaza. Davidnak mindig igaza van. Lószart. Hé! Dino! Hé, gyere már! Dino, gyere már! Állunk itt, mint fasz a hideg vízbe. Holnap átrajzoljuk. Csupa töketlen, elég egy bemondás, és már is betoltok, és nem csinálsz... holnap átrajzoljuk, oké? És most? Kalifornia? Jó buli lesz ott. Mi van? Szerelmes vagy! Nem, figyeljetek már, csak meghívott oda. Világos, meghívott, azaz beléd zúgott. Igen, a csaj meghívott engem a Kaliforniába. Még mindig itt lógtok? Na, és ez közterület, De... nem? Akárki lehet itt, nem? Már megyünk is, semmi baj, Nem semmi mindig baj. minket cseszegetnek. Rendben van, már is megyünk. Megyünk is el, jó? Innen. Gyerünk, tűnjetek. Menjenek már, Nyugalom! Mit csinál? Gyere csak, beviszünk. Nem csináltunk semmit, csak pihettünk. Miért viszik el? Maradjatok ott! De hát, engedjék el! Nyugi, maradj nyugtan. beszéljük meg, jó? Hagyják Nyugodtan, nem csináltunk semmit. semmit, nem értitek! Mi csak itt beszélgettünk. Piszkálni, engedjék el! Nem csináltam semmit. már el! Mi csak tomálgattunk, nem csináltunk Nyugi! semmit. Kérem Ez most szépen. mire volt jó? Menjetek a Én nem dolgotokra! csináltam semmit. Az Isten! Nem lehet igaz a kurva életbe. Ezt akartad, he? Ezt jól megcsináltad. Miért nem tudod egyszer befogni a szádat? Ha most gáz lesz, az egyedül a te hibád. Ekkora barmot. Nem lesz semmi, csak felveszik a személyi adatait és elengedik! Menj a francba! Elias! Lakik? Kellerstrasse 3. Hello, David. Hogy kerül ide megint? Hivatalos személy megsértése, hatósággal szembeni ellenállás, testi Nem igaz, sértés. egyszerűen csak kint voltunk. Ha készen vagy, küld át hozzám. Irányítószám? Tessék. Ciao. Hey, hombre, szevasztok! Nem láttátok Tamarát? Te meg mit keresel itt, te bohó? Na de! Ha már jártak volna valaholdban, a japánok nem buknának ugye az átkozott teleszkópra! David, van néhány kérdésünk. És a te helyzetedben nagy butaság lenne, ha nem felelnél rájuk. Nem hiszem, hogy én ebben segíthetek. Már nem vagyok együtt azokkal az emberekkel. Márpedig az a helyzet, hogy vagy beszélsz nekünk, mi meg beszélünk a vasúti kollégákkal, vagy meggyűlik a bajod a próbaidőddel. Az éjszakát itt töltöd, holnap pedig vizsgálati fogságba mész. Ilyen egyszerű. Na, akkor indulhatunk. ATL. KSB.
Teljesen újak. Ez milyen szerinted? Elmegy. Elmegy. Ez mestermunka. Ez nem mestermunka. Ez a mestermunka. Nekem az ATL jobban tetszik. Más csapat. Sokkal izgalmasabb stílus. Francot. Ezek közül van, aki ismerős neked? Nem ismerem egyiket sem. És ez ismerős? Megmondtam már, hogy nem járkálok ezekkel az emberekkel. Utoljára mondom. Vagy megértjük egymást, vagy nagyon megjárod. Ébredj fel! Tino, ébredj fel! Miről van szó? Miről van szó? A fiadról, te hülye. Kint várlak. A francba. Énokám. Megnézem a mosást. Mama, megjött a postám. Mi az? Apád mikor írt neked utoljára? Te csak azért rágtál be, mert újra megnősült. Ha úgy gondolod. Tessék. Mi van? A táskába mindent beletettem. Pelenkát, cumit, kaját. Oké. És holnap ne hozd olyan későn. Holnap? Igen, csak holnap reggel jövök vissza. De én ma este nem tudom elvállalni. Dolgom van. Nem lehet, hallod? Én sem maradhatok vele. Találkozom Tonival. Én elmegyek ma este. Miért? Jó, van, elmehetsz. Köszönd a kollégámnak. Ha rajtam múlna, nem sétálhatnál ki innen. Mihi? Várj. Tessék. A Krémer aktát keresem minden. Krémer? Az iratszekrény középső fiókjában. Talán Didi áthozta. Őzöm sincs. Oké. Még találkozunk. Ezt a szabályt mindenki írja be az iskolai jegyzetfüzetébe. Jó napot, igazgató úr! Mama. Ahim, a hiányzásaidról van szó. Nézegess csak, jó? Mindjárt visszajövök. Vegyem el? Nem akarod inkább megtartani? Téged legalább nem jelentettek fel. Dávid. We smoke ganja, we smoke a lot of ganja. Hé, hagyd békén, nem látod milyen hangulat van? Hagyjál már békén a hülyeséggel, csak oda azt akarom mondta. adni neki, hogy... Figyelj már. Öregem. Bakker, ez a fotó a vonatról.
Apám, ez kész! Honnan van ez, hallod? Honnan, hallod? Hogy szóltam? A zsaruktól fújtad meg! A zsaruktól fújtad meg! A zsaruktól fújtad meg! Apám, ez kész! Senki nem csinálni volna! Ez hihetetlen! Öregem, te zseni vagy, hallod? Megkérek valakit, hogy vállalja el Kennyt ma éjszakára, és akkor elmegyünk akciózni. Tino, én ma... Zseni vagy, öregem! Akkor Ma nem tudom... Ki az? Fogalmam sincs. Őrület? Tökéletes ez a kép. Új, állat! Nézd meg! Mi se tudtunk volna jobban csinálni. Adjátok ide a képet, gyorsan! Mi van? Add ide a füvet, a fotót! Hol a fű? Hol a fű? Ezt is. Maradjatok csöndben, egy szót se. Ezt ide így, ne szarakodjatok. Mi van már? Nyugi, ne pofázzatok! És ezzel mi legyen? Ide. Jó. Hol van? Fogd meg! Oké, jól van. Engedd be. Jól van, Kenny. Légy jó kisfiú. Csönd. Jó kisfiú. Ez, gyere. Jól van, jó kisfiú leszel, ugye? Hello, ne haragudjatok, én Ezt igazán... nem hiszem el. Mit jössz még te ide, mi? Áhim, hol voltál tegnap, he? Azt hiszed, hogy csak így beállíthatsz? Miattad lett lehúzva a klozeton a fénykép? Az egyetlen fénykép a vonatunkról, meg a füve! Figyelj már! David lehetőséget ad neked, te meg Az elfúrod! egyetlen kép, és mi volt tegnap? A szüleid Nem, 9 hol ágyba voltál? küldtek. Nekem sem olyan egyszerű. Nem olyan egyszerű? Hetek óta teledumálod a fejemet, hogy velünk akarsz jönni, és nem jössz? Mi van veled, he? Tino! Mi van? Valami van a babáddal, gyere! Ó, bakker, gyere papához, gyere. Na jó. Muti. Gyere. Ez tényleg bement. Hogy felejtetted el a gyerekedet bepelenkázni? Előfordul az ilyesmi. Ezt találtam. Remélem, ez jó lesz. Nem, az anyám nem ér rá. Aha. Értem. Oké, jó, akkor szia. 49,5? Nem túlzás ez egy kicsit? Nem tudod bezárni a budiba? Egy egész éjszakát nyugodtan kibírod. Nem Kenny, te hülye, hanem a pitbullodat. Egy kis nyugit akarok. Mi? Nyugalmat. Mi az, hogy pont nem vagy a városban? Otthon hívlak, te szerencsétlen! Magammal viszem. Mi? Igen. Ezt nem teheted. Na, náhogy elvihetem a gyereket. Teljesen rendben lesz. Ismerem a saját gyerekemet, végig aludni fog. Ne csinálsz, teljesen... Minden jót, öregem. Holnap, Müller, egy nappal hamarabb jöttél. De jó buli lesz. Figyelj, nem hozhatod a gyereket. Nem hozhatod. Jó van, beszélgetsz. Én tudom, hogy csinálok a gyerekemben, nem pedig. És még valami. Az a teleszkóp sosem készül el. Egyszerűen nem tudják megcsinálni. Kellene nekik még adapter. Az ATL egy marha nagy képet fest a hídra. Mi? A mi falunkra? Mi a fasz? A mi falunkra! Ezek tényleg a mi falunkra festenek! Tino, a Mi van kicsi! már? Ja. Ó, persze, tessék, vedd el. Kösz. Tino! Hallod, bazd meg, eszednél vagy? Mi van? Te az Mi én bajod munkámra van? festesz! Fogd a festékedet és húzz el innen a picsába, hallod? Nyugi, épp átfestjük, nézd Hogy csak meg! vázolhatjátok át? 15 flakont áldoztam rá, te Na, geci! higgadj le és tűnj el a francba. Ide hallgass, ez a mi falunk, és én festettem rá! Jössz nekem 15 flakonba! Meg vagyok őrülve! Hagyd abba! Fejezd már be! Hagyd abba! Ne rángass! Mi ez az egész? Mit keresel te itt? Hogy ezzel a kreténnel vagy? Azzal vagyok, akivel akarok, oké? Csak azért, mert egyszer dugtunk, már azt hiszed, hogy házasok vagyunk? Egyszer dugtunk, ha? Igen. Te büdös kurva. Kopj le! Gratulálok, jól van. Na, kopj le, te majom.
Mit akarsz? Gyere csak! Gyere csak! Na most mi lesz, te köcsög? Mi? Most mit csinálsz? Mit csinálsz? Engedd már el! Menj a francba! Engem te csak ne küldözgess sehova. Hé, Tino! Fárasztó a stílusod, te pancser. Menjünk át a másik falhoz. Hagyjuk ezt a szart. Tino! Mi van itt, mi? Kérdezz a haverod! Kérdezz csak meg a haverod! Hát berabba! Húzzál innen! Hé, Tino! Hé! Tino! Throw up the set, rainbows and strange form, menage and what best describe the color. You don't pile on, you gotta make it all mesh. The smell of the pain is so fresh. You must earn inside a level burner and not destroy what I build. Going over throw ups is not real. Urban tattoos from the book of Matthews, it was written. Man shall have not vibrated alone. Straight from the dome, spray paint poems, competing for the title of the urban Van Gogh. Who reigns supreme with the wall space? Full outlines give a sketch, not a body has a face. Take a step back, analyze what was fantasy in the mind for everyone's eyes. Now colors cause every candy make the mouth water. Blue, red, whites and greens, fly color schemes. They consider this against the law, and they still won't acknowledge my craft, but they acknowledge rap and breakdance. And we all know it's one and the same. We all know it follows the same path. We all know it derived from one vein. But yet it's still a question remains. Calligraphy been here, though it's the last game. Color sprays like clips in a German Luger. Rubber gloves so the permanent ink, it won't sink. Up and down, back and forth like a bricklayer, spreading it on nice and thick, layer after layer. Check out the next man burn at the same time in the zone for my own preserve. I shake them hard like a dice game. Masterpiece starts to form, colors drip like ice cream. Doubles, triples, the paint can. You can never have enough, turn it off from a wasteland. Spectrums infect them, the textures connect. The feet you might as well accept. Feast your eyes on 2020 relies on seeing the whole portrait painted by a guy's arm. I'm definitely high off the Krylon. Arm to the match with the can is my firearm. They consider this against the law, and they still won't acknowledge my craft, but they acknowledge rap and breakdance. And we all know it's one and the same. We all know it follows the same path. We all know it derived from one vein. But yet it's still a question remains. Calligraphy been here, though it's the last game. Yeah. Psychedelic like acid pellets, fighting for the name to be king of the acrylic.
egy ember, ott egy ember! Hol? Valami zajt hallottam. Tökre beparáztatod az embert. Fogd már vissza magad! Csak valami állat vagy, ne szarj be! Basszus! Zsaruk! Hey! Zsaruk! Zsaruk! Utás! Gyorsan! Állj! Ne menj át a sínen! Ahim! Tiszta a levegő. Gyerünk! Gyere, tűnjünk el innen! És Ahim? A zsaruknál ül. Mi? Ahim. Tutira a zsaruknál ül és fecseg. Miféle hülyeségeket beszélsz? Miféle hülyeségeket beszélsz? Mi vagy a zsaruknál ül? Nyugi, ne szarj be! Hallod? Nem kell mindjárt majd rétőre. ilyet? Higgadj le! Csillapodj, jó? Csillapodjál. Normális vagy. Hogy lehetsz ilyen beszari, bazd meg? Nyomd a fejét! Ne jó, hogy itt vagy, öreg! Na, mesélj! Figyelj! Nézd a fejét! Te vagy! Látod ezt? Látod? Ezt kéne megrajzolni, nem? Ezt a fejed. Sziasztok! Hey, Ahim! Egykor a tónál, jó? So fresh, I like it. Ó, Európa legszebb férfi teste. Hallod, David, van elég piros festékünk ma éjszakára?
Fölhívja Dávidot, van még elég pirosunk mára? Én nem megyek. Mi? Hogy nem jössz? Ma éjjel sem. És máskor sem. Ezt most nem gondolod komolyan. De. Cserben hagysz minket? Itt hagyod a csapatodat? Láttad az ATL egész kocsiját? Teljesen király volt, abszolút király! Azzal a melóval egy csapásra királyok lettek, öreg, híresek! Mindenki látta azt a szaros képet, meg amit a falra festettek! Szuper volt, még annál is szuperebb, öreg, ezekhez képest mi csak pingálók vagyunk! Ha most nem festünk meg egy egész vonatot, akkor mehetünk valami szaros rajztanfolyamra háziasszonyok közé! Dávid, bazd meg! Hé! Tino. Már 3 éve együtt lógunk, öreg, 3 éve! És most hagysz faképnél minket. Ez a te csapatod, nincs semmi felelősségtudatod? Felelősségtudatom? Te még pelenkát sem raksz a fiat seggére. Baszódj meg. Baszódj meg! Bassza meg. A papával kigondoltunk valamit. Bejelentettünk téged egy nagyon jó internátusba. Mit csináltatok? Már mindent elrendeztünk. Ahim. Az akadémia régi szárnyába. Kulman tanár úrhoz. És ez a száma. Mondd, hogy én küldtelek, és akkor biztosan kapsz időpontot. Vidd el néhány munkádat. Oké. Köszönöm. Hello. Hello. Szia, Pici. Kenny. Na, légy jó. Oké. Szia. Szia. Hello. Egyszer csak látom, hogy jönnek a zsaruk mindenfelől. Dávid, Achim, Tino, meg én csak szaladtunk. Iszonyúan durva volt. Hello. Jó étvágyat. Kösz. Tino már itt van. Nem, még nincs, de mindjárt jön. És akkor? Igen, szóval szaladtam. Gondoltam a többi... Na! Hé, Ahi! Vedd el. Na, minden oké, ha? Igen. Vegyél, amiből akarsz. Dávid ott van elől, ha? Lakhatok nálad? Persze, haver. Csá. Na? Készen van? Hát akkor mutasd már.
Mit csináljon Elias egy ilyen göröngyel? Megmutattam minden vázlatot, nem ajándékoztatok neki egy ilyen formátlan csomót. Basszus. Tina, ne haragudj. Igazán nem úgy értettem. Egész éjszaka ezen dolgoztam. Nézd csak, ezen az ujjamon sokkal jobban mutat a gyűrű. Elias örülni fog. Nézd meg, milyen klasszul néz ki. Csak nem a gyűrű súlyra való. De így tök jó. Na, még elintézek valamit, aztán otthon találkozunk, és együtt elmegyünk a buliba, oké? Jó? Oké. Jól van. Szia. És köszönöm. Te vagy a gyűrűk királynője. Szia. Szia, mama! Most nem jó, mert épp... Nem, már elment. Miért? Igen, haza. Mi? A rendőrség? Francba. Mindjárt felhívom. Az Istenit. Vigyázz! Tina! Tina, várj meg! Te megőrültél! Kedves Tino, papa. Ki maga? Én itt lakom. Mama, mi van itt? Mit csinálnak? Ez az én szobám, mit csinálnak itt? Ne kotorásszanak a holmiaim között, semmi közük hozzá. Hagyják abba! Ne idegeskedj! Nem idegeskedem, de mit keresnek itt? Minden szobába bemehetünk, bizony. Ez az én szobám, menjenek ki! Nyugodjon már meg! Ide figyeljen, minden szobába bemegyünk, világos? És ha nem nyugszik meg, a kollégám beülteti az autóba, amíg itt nem végeztünk. Ez a házkutatási végzés. Mondja meg már végre, hogy miért épp az én fiamat fécézték ki. Kérem a jegyeket, bérleteket. Kérem. Bassz. Francba. Ezt a tetszín helyén találtuk. Igazolványa van? Valami, ami rajta van a neve? Nem, nincs. Akkor le kell szállnunk, hogy ellenőrizzem a személyadatait.
Ú, de jó. Ne szórakozz már, 2 kaptál. Dávid! Dávid, hívd fel Tinót, kérdezd meg, hogy mikor jön már. Nincs kedvem vigyázni a kajájára. A mobilja beszart. Akkor telefonálj a lakására. Hozok sört, te is kész? Igen. Hé! Na mi van? Jó, hogy eljöttél. Kész. Hello. Kész sört? Persze. Most mi van? Megint balhézott a volt csajával, vagy mi? Dávid. Tino. Mi van vele? Baleset érte. Mi? Milyen baleset? Megsebesült? Ne csináld, rám hozod a frászt. És mikor jön meg? Dávid. Dávid. Mama. Ezt az apjától kapta. Azt hiszem, Tinónál maradt egy pulcsit. Gyere. Nem olyan fontos, Mária. De gyere csak, gyere. Itt teljes a felfordulás, ismered?
Ez a tiéd? Dávid? Igen. Kicsit behatároltak a témái. Túlságosan grafikus a megoldás, de a dinamikája nagyon tetszetős. Például itt, ahogy a világos színekkel bánik, ezek a világos, sötét kontrasztok, meg az árnyalatok, egészen részletekbe menően igazán már a képi felépítés is kitűnő. A fogásokat meg már elsajátította, kifejezetten érett a stílusa. Itt, ahogy a pozitív és negatív formákat kidolgozza, az... Schubert úr! Schubert úr, a munkái!
my letters do gymnastics. Racking up paint by the case, acting up, facing the place. Go over you like a bridge for wasting space. Perfect Jakes have them looking like they running in place with a backpack full of dusters and paint. My whole aim is to do whole trains. You know Tame, Mr. fucking last name. With hop a chain link fast and fame. Notorious as my story is. I paint with a crew of warriors. When I get your clan out, it's very glorious. Practice makes perfect and it's worth it. Down to the tags, huh? No matter how many you'll have thick and get with a magnum. Afghan City, you painting the roofs, trains, buses, and overpasses. What influence most of their asses? A lot of their asses is the same as the fame and notoriety. Anti-establishment bombing up in society. Colors in a wide variety. King of the concrete jungle, green scene with a who's who with true blue tagging up in between. Ultra black and a fat cap in the backpack. It's graphic traffic. Concrete jungle green scene with a who's who with true blue tagging up in between. Ultra black and a fat cap in the backpack. It's graphic traffic. My graffiti merch beginners with burst siennas. Hot pinks, blues, maroons, jungle greens and magentas. Pretenders and toys be selling noise, trying it, but I ain't buying it. I'm too busy representing my whole environment. My requirement for repping my crew is self-empowerment, self-sufficiently. Quick to hit shit expeditiously. Catch wreck down to the sketch. Fuck with your man thought. I transport cans in the jet sport. Can't get caught. Self-taught. I know the ropes. With the option of name rocking. Graffiti dope. The visual, individual, criminal act. Start from scratch like cats. With more tips than the Tribe Called Quest track. I'm famous for what my name is and all the places that I put it. Flooding the underground with that raw, uncut footage. King of the concrete jungle green scene with a who's who with true blue tagging up in between. Ultra black and a fat cap in the backpack. It's graphic traffic. Concrete jungle green scene with a who's who with true blue tagging up in between. Ultra black and a fat cap in the backpack. It's graphic traffic. Graphic traffic. Graphic traffic. A filmet írta és rendezte Florian Gag. Magyar hangok: Dányi Krisztián, Hamvas Dániel, Kujber Ferenc, Kékesi Gábor, Pálmai Anna, Tompa Ádám, Schruff Milán, Csondor Kata, Betz István, Kofler Gizi, Juhász György, Galbenis Tomás, Beratin Gábor, Szabó Zsejke, Kajtár Róbert, Jáki Béla. Magyar szöveg Neményi Róza, szerkesztő Gyulai Zsuzsa, hangmérnök és vágó Blénesi Márk, gyártásvezető Kasznárné Nagy Éva, szinkronrendező Aprics László. A szinkront az MTV ZRT megbízásából a Viderend Kft. Készítette. Produkciós vezető Dudás István. Rock on.